Na hello, sziasztok fiúk, lányok, Paplovag vagyok, és folytatjuk a Hogwarts Legacy végigjátszást. Megyünk Poppynak segíteni, jól? És ide rítjék, hogy mi a kő, kukomok, Mi a helyzet, hogy vagytok? Szia Supergold, szia András, szevasztok! Remélem, te emlékeztek, hogy ki ez a Poppy, mert én már annyira nem. Kicsit már olyan ködös ez az emlék. Madarak repültek fel, vadászok voltak arra. Incendio. I've seen you do expulsion strategies. Work on this. Confringo. Incendio. Potato. Flash of inspiration. Incendio. To regret that. Levelet. Had enough. What are your thoughts? Come on. You are afraid to fight back. Incendio. Confringo. Levelet. Liquid rat. You will pay for your deeds. Incendio. Ez az baby. Wait till Sebastian hears about this. An ashwinder. Ashwinder? Az mit jelent? Lefegyverzés spell. Az is van nekünk, csak nem szoktam használni. Ott vannak a lufikák. Nem a mardekáros kis csaj? Fú, hát lehet. Ugye ez nem egy leszálló pálya, hova le kell szállnom? Na, király. 2-ből 2 leszálló pálya küldetét teljesítve. Nagyon jól tudok leszállni pályákra. Így. Puk. Egy dolgon kell javítani, szerintem a bitrate-et feljebb tudom húzni nektek. A stream megölése nélkül. Így. És ezt akkor meg is teszem. Hát így közben elkirepülünk egy falnak, meg dolgok, de hát megesik az ilyen a legjobb családba is. Így. Elméletileg most már szebb lesz a adás. Így van, biztos jó irányba vagyok. Igen. Akkor jó. Azt hiszem az ő golyóit kellett visszaszerezni az elején. Jaj! Aha! A büdös golyós kis csaj. I see. Így már mindent értek. Nem annak tűnik. Is Highwing all right? Natty told me what the two of you did. Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, Nem, ez a I want kis Highwing állatos csaj. far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poacher's best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poacher spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened.
Not to worry, Nem fogom Poppy. beköpni If értelem I ever meet your szerint. gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after hiring, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? This way. Igen, igazából sorozatgyilkosok ellen megyünk körülbelül. Nem is értem, hogy miért aggódik érte a nagymamája, hogy valami hülyeséget csinál. Hát ez a hülyeségnek a fogalma éppen, amit csinálunk. De hát varázsgányák. Egy kis kutyám. A centaur. Tread carefully. Őket gondolom nem lehet bezárni a An izóban. entire castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. Azt hiszi, hogy ilyen szaros lóseggütől majd én megérdek. Ne haragudj. He was Előbb certainly a kell ahhoz charmer. felébrednie. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. Szia, Niki! Perhaps that's why the centaurs are suspicious. Kroki! Revelio. That's the third time I've seen a dugbog behave that violently. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. A ketrec az kéken világított, így van, jól láttam. This is Szervusz, Ákás. odd. Ákás. What is it? Not entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Revelio. Pelts. Poor beasts. Still smoking. They can't have been gone long. Ez mi ez? This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it. Ez heavy metal, nem szoktak ilyeneket hallgatni. Anything interesting? Poachers were here. All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. Nem I hiszem, hogy don't Merlin really tudja, feel about szerintem ő nem this. ilyen. Why wouldn't they take their cages with them? How do goblin and poacher interests align? Look, down there. Mindig gyönyörű ez a játék. Definitely poachers. No creatures though. So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. Revelio. Ah, but if the air is cool, it always takes longer. Focus, Totanus. Loop. You can feed a beast, or it can feed you. I prefer the latter. Viszlát! Hogwarts is very lucky they've got protection charms, if you ask. Ez a piros az erősnek tűnik. Nem tudom innen okosan megkerülni. Ah, but you trusted the wrong kind, and we see you about to echo your folly. How are we supposed to offer our visszafordul. respects to such a choice? Hmm? Fordulj vissza! Fordulj, fordulj, fordulj vissza. Pont is így gondoltam.
Troll you are. No. If the bird is Az calling, látta, I hogy wouldn't say eldőlt, it's a good vagy sign, not at all. mitől It's kapott evidence you've idegállapotot? already caused disturbance, so no, I don't agree with you at all. Moving forward because you've heard the hoot of an owl? Nonsense. That's what I call that. You can feed a beast or it can feed you, if you get my meaning. Ilyen érdekes, hogy úgy lát engem, hogy benne vagyok egy bokorba láthatatlanban. Fordulj csak vissza, onnan Betting on the szoktál. dragon fights was the best decision I've made yet. Nah, you want to leave it at least a week before you go poking about the trail. Need to let his trail stop smouldering. But then, you can find some good treasures. Yes, you can. Eddig jó. I once found a copper pot what had a real gem in it. Amethyst, I reckon. Odd. Come to think of it, don't know who's cooking with jewels. No, now I recall. It wasn't a pot for cooking. It had no handle. It was a... Viszlát! Merlin, you'd think they were guarding the Minister for Magic himself. Revelio. What is going on here? Only one way to find out. Ezeket kind of easy-be letoltuk. Nézzük az új cuccainkat. Hát szar az összes. Hát ez a kedvencem. Imádom, amikor használhatatlan szemleteket találok. Mert akkor mindig tudom, hogy megérte kimozdulni a kastélyomból. 3. 35-es. Oké. Szeretnék találkozni lassan már egy olyan ruhával, ahol egy zöld nyíl felfele mutat, nem csak lefele mindig. What in Merlin's Ó, name? nice. Dragons! Sárkánycsata! Na, és a nyakukban van a goblin metál. It's a dragon fighting ring. This is Hauntel Hall. The name makes sense now, and the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizard kind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being in the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. One foot in front of the next. Holnap lesz GTA? Van menetrend. Ákoson. Don't know what Victor was thinking, That's all right. striking a bargain with him. Revelio. You haven't had much. Have you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? Nah, they say we go too far. The violence isn't going to get us what we want. I say, if every last wizard is run through with a blade, then violence is going to get me precisely what I want. Sickens me to work alongside any of them. Mr. Dallas. Figyelj, az a fejlesztés, amikor egyszerre többet tudunk elkábítani, azt kitanultam. Mondom, hogy véletlenül sem. Ja, mert hogy az 22-es szint, ez még egy szint bennem.
One less humour to... Expelliarmus! That's it. Like Okay. that it's the word. Jók vagyunk. Megint megtelt a felszerelésem. Megint tele vagyunk szeméttel, de most találtam valami zöldet is elméletileg. Well appointed. Jöhet. Sok-sok szép hulladék. Szuper. Ó, azonosított kézelem. Nincsenek kevesen. Did you hear those goblins? Ramrock and the Kínozzák poachers a must be working together. sárkány. Poppy, something's going on behind you. What's going on down there? Tudom They must have felhergelni. only just captured her. She's putting up quite the fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her up, shall we? Hello, Móra. That's a brilliant idea. Look, they've got a dragon. Hebridean from the looks of it. We can't leave it here, not with the plans they likely have for it. Hello, Hamora. Hopp. All right, I have the egg. Ready. Revelio. Element of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count. Yes. A more hushed approach is like... Careful! Ramrock warning burning cat! Is that no royalist? Levio this bitch. You're the one we're Megért a looking for, bóri. ain't you, through our freight? Careful not to back you. Stupid one. Confringo. Incendio. Stupid one. Incendio.
Bam! We don't have time. We need to free her now before more show up. Accio! This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. Na ez az. Edd meg őket! Ham! Úgy látom, átfújta rajtunk a tüzet. Incendio! This way! Zseniális. That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. Ó, elloptuk a tojását. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins, and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. We aren't helping Quickly, ourselves Mum. standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Be careful, won't you? Mi az a I WC shall see you pumpa? back Az a at the varázspálcám. Van valami problémád? Minden szart elhárít. Oké. Nézzük a küldiket. Aha, nincsen főküldén most. Akkor gondolom megint várni kell egy kicsit. Igen, mehetünk eladni sok szemetet. Oxmeadbe. Mindig tele van az inventory. Egy nagyobb bag of holding az kellene a varázslóknak, én úgy érzem. Na már így is a Weasley professzornő. Completed the required tasks, which I'm certain will prove useful in finishing your field guide, attend my class to learn the new spell. Afterwards, we will discuss your progress thus far in the term.
Hear you found a bit of treasure in the forest. Was never one for adventure myself. Beállítalokat annyira nem használom, I hogy hope to see you again. legyen Thank you again értelme. for delivering those potions to Madame Lown. Viszont azt kéne megnéznünk, hogy hol is tudunk ilyen bútorzatokat csinálni. Könyvek és tekercsek. Hát gondolom, hogy ott. Ha vagy ott vagy a kocsmába, érted? Szerintem ott lesz. Most rákattintottam, de egyébként a jóisten szellemét sem akarja kijelölni. Megakadós cenzúra volt, nehogy csúnyábbat mondjak, mint amit mondanánk. What do we have here? A demiguise. Értem én, hogy van ott egy demiguise, csak nem tudok bejutni, mert hogy nincsen elég nagyobb alohómórám. Nem találtunk többet. Kellene majd. I was wondering when I'd see you. Csókolom! Olyan kéne nekünk, ami nagy. Egy nagy cserepeset tudok. Vagy közepesek vannak még. Most nem tudom, mekkorák vannak. Most kis edénnyel van. Veszünk egy nagyot. Nothing like finding just the right thing, is there? Let me know if there's anything else I can... Na nézzük. Anything you can do, I can do better. A szükség szobája. Mindig egy WC jut róla eszembe. Valahogy a szükség szobája egyszerűen úgy hangzik, mint hogy egy ilyen pottyantós lenne. Mert ott jön rád a szükség, nem? No. Azt tényleg nem kicsi. Nézzük, mit ültethetünk bele. Kínai harapos káposztát. Király. Meg ditanit. Ditanit az nem ugyanaz, mint ez. Ó, oh, dehogy nem. Jaj, de jó, hogy ditanit ültettünk bele. Szedjük csak ki. Hát a fingatós káposzta, az jó. Beesik valahol az eső? Jaj, hogy öntizi a kis kis vizecske, jaj de jó. Tudjátok, mit kéne csinálni? Jó timelapse-et arra, hogy itt ezek működnek. Na, hol vannak a kis fütyőkém? Jaj, nem ezt akartam! There. I'm not going to hurt you. Véletlenül beköpettem szegényt. Gyere ki. Ne haragudj, kaját akartam neked adni. Gyorsan végigethetünk mindenkit. Kap már be azt a dugót, kösz. Egy kis kefe, egy kis hami.
Hogy örül a kis kacsacsőrű. Repül a paci. Jól néz ki, ahogy ott repked. Mondjuk én ezzel töltöttem egy kis időt, hogy meglegyenek azok a demagógok, és így megvan a level 3-as alohomórám. Hát, az kell majd nekem is valamikor szerintem. Valamikor majd nézek egy ilyen videót, tudod, hogy hol van az összes ilyen demagóg. És akkor az segít. Biztos van ilyen. Frusztráló, amikor nem tudok alohomórázni. Oké, akkor is megkaptuk. Madár. Spare a moment. Mit akarsz, Deke Dick? has an idea to share with you. Hello, Deke. You wanted to talk to me? Indeed. Deke thought you might want to learn how to build a breeding pen so that you can breed beasts. Ó, megtanítja nekem, és nem kell That sounds megvennem. like a very good idea. Rescuing and breeding beasts go hand in hand. Young beasts are particularly vulnerable to poachers. Breeding beasts here in the room will allow us to keep the younger ones safe. I see. What do I need to do? First, bring a pair of beasts to the room. One male, one female. That's Deke my suggests rescuing thestrals. Noble creatures, but their relationship with death gives them a bad reputation. I've seen thestrals before, but where would I find... Deke has seen some wild thestrals not too far from... Then you'll need to purchase a spellcraft for the pen from Tomes and Scrolls and gather the materials it requires. Once you've rescued the thestrals and you have the... Jó, nem tanul meg, mert hogy meg kell izélni. Karámot kell neki venni. Az meg gondolom most egy vagyon. Világtérkép. Elmegyünk, azért elkapjuk őket. Na igen, van azt hiszem 3-4 küldés, mindegyiknél upgrade-elheted a ketrecet, ahogy olvastam. Wow. Waifu homóra. Csókolom, egy kicsit jönnék XP-zni, hogyha nem tré. Who lived here, I wonder? You're that hypocrite, please. Confringo! Incendio! No! Thought we'd forget about that Levioso! shot. Accio! Megvan a szintlépés? Kéne. Jó, megvan a szintlépés, nagyon jó. Nem azonosítottak a cuccainkat. Csúnya rossz, Ottó, csúnya rossz. Na figyelj, egész jók vagyunk a lopakadásban, ez kellene nekünk, hogy ilyen nagyobb területen tudjunk embereket bántalmazni. Úgy hallottam, az egész jó dolog.
Szóval mehetünk tovább. Az, hogy tudjak futni, meg ilyenek, az annyira nem hoz tűzbe, nem sétek én sehol. Biztos nem találsz el, banya. Ez nem túl barátságos környék. Ugye visszajönnek. Honnan tudom melyik hím? Tudom, nem az van, hogy alá megyek, azt megnézem, hogy van-e fütyje. Beraktam egy ajánló videót, hogy merre vannak. Nagyon nagy király vagy, köszönöm szépen. Így hamar meg lesz legalább. Ez egy hím. Do cooperate. Ezt elrontottam. De az jó volt, hogy aludni kell, hogy mi az el kell bújni. És utána megyünk rá. Csak véletlenül nem a dupla V-t nyomtam futáshoz, mert retardált vagyok. No, you don't. Tudom ezeket kábítani, vagy valami? Na most ez még rosszabbul sikerült, mint az előző. Azt kell megnéznem, hogy merre kell gurítsak. Lefele kettőt. Lefele kettőt, és akkor a berántással talán meg tudom tartani addig, hogy meglegyen. Now, Akio. Én ezt nem értem, hogy kéne.
Hát gondolom, hogy így kéne, nem? Mi van még? Hát gondolom megölni nem öljük meg, mert ez nem lenne túl illedelmes. Aha, hát hogyha ezt egyszer megtanulnánk, gondolom ez lenne akkor a legegyszerűbb. A lassítás. Hogy pont egy pasit kapjak ki. Hogy mi ez csaj. Do cooperate, won't you? Accio! Na ilyenkor mi van? No, you don't. No need to be difficult. I mean you no harm. Ezt nem tudom, valaki már befogta ezeket? Hogy mit lehet ezekkel csinálni? Levioso! Talán ez a Levioso se volt rossz. Csak olyan, mint hogyha elkezdenéd a izét, a cuccot, akkor nem lehetne már trükközni. Kislány, az pont nem érdekel. Feküdjetek le. Ottó megpróbálkozik még egyszer vele. Az lenne jó, elkezdeném és akkor utána be tudnám rántani. Nagyon akarnak lefeküdni. Ez is egy kant. Okay. Levioso! Hát én ezt nem tudom elképzelni, hogy ezt nem úgy lehet, csak hogyha már megtanultad azt a izét. Azt a csiribú csiribát. Mert ez kizárt dolog, mert nem tudom. Kivétel, hogyha van olyan tehetség, ami erre hajaz. De gondolom, hogy nincs olyan. Mindjárt megnézzük.
már tudunk átokot csinálni. Stupefy, az jó, azt dobjuk vissza. A sebzést is, akkor az good. Nézzük a küldiket. Fejezd be Weasley professzor feladatát. Aha, az melyik? Ez. Az ott nagyot megy. Azt mondja, hogy menjek be, utána meg azt mondja, hogy menjek ki. Oda menjünk, ez kiderül. Vannak a kis fingos trombitálósok. Kicsitek össze a terepszemle lapját a föld alatti kikötőbe. Aha. Itt huncutkodnak a szellemek. Revelio. The Grey Lady. I'd say hello, but she doesn't seem particularly social. Stílusos iskolai köpeny. Yeah. Ez jó 500 gold. So this is the underground harbor. Ó, ez a teremszemle lapja, értem. Mehetünk liftezni. Fogyasztóbű bejött, van már? Hát nincs. Ez volt a gond. Azt néztem én is, hogy van ilyen valami, ami nagyon lelassítja őket. Azt kell majd valószínűleg oda. Mighty FPS. Ja, leszállunk szépen az udvaron. Nagyon rosszul volt valamiért ez a játék nagyon sokszor. Nem értem. Felfed! Sárkány meg 11-21. Várjál. Sárkány. Nem is sárkány, ez 0-1-2. Az 13. És akkor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ami 9, 13. Ahhoz kell nekünk 8. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 8 pók. Jó, van még egy, várja. 17. Az 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, 0, 1, 2, 3. Akkor 3, 9, meg 3.
Az 12, akkor az 5-ös kell. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Az a tutymák. Ez nem lesz jó. Akkor valamit elnéztem, várja. Ez a 9-es, ez meg 0, 1, 2, 3, 4, 5. 9 meg 5, az 14. 15, 16, 17, a harmadik kell. 0, 1, 2, 3, akkor az a hidra. A két kérdőjeles, már csak meg kell találnom a második kérdőjelet, ami gondolom, hogy itt lesz. Valahol. Nem vagy egy Batman. És bent is vagyunk. Varázslatos festményt is találtunk. Szuper. Revelio. It's a relief to finally have an answer as to why that picture. Töltőképernyő. Milyen varázslatos, titkos kis töltőképernyő. Na, erre nem számítottam. Egy ajtón. Okosan oldották meg ezt. That book Professor Weasley asked me to find should be around here somewhere. Revelio. Looking for the book Intermediate Transfiguration. Professor Weasley asked me to, get something from that book. May I have it? Did she now? I'll give you this book if you humour me by answering a few questions from my quiz. Quiz? Some people call bits of knowledge trivia. I would argue that no knowledge is trivial. Hence, I have created a small quiz. None of the other students will try it. They don't... A quiz sounds like fun. Splendid! Just before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? Aha, az aranyzsinór feltalálás előtt melyik varázslatos lényt használták a Quidditch játékban? Biztos a arany snidgetet. The golden snidget. Correct! The snidget was first introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Which potion is commonly referred to as liquid luck? Felix? Felix Felicis. Well done. Since it makes the drink temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance in all organized competitions. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? The Founder's Relics. No, the answer was the Deathly Hallows. According to Beadle the Bard, the Deathly Hallows, which ball in Quidditch is the largest? The quaffle. That's when a chaser throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. True. Actually, the answer was false. While Polyjuice potion can be used to change things such as age or race, it cannot be... Well, I suppose that if you're inclined to test your knowledge, and I won't be giving you any more easy questions either. Nem szeretnék kérdéseket, szeretném a könyvet. Let me know if you change your mind. I put the book back on the pedestal for you. Revelio ought to make quick work of this. Super. As the Weasley's tasks are complete, I should attend Transfiguration. Na, kellene egy molylepkének valahol közelbe. Lumos. Rumos. Aha, a suttogó csóka képe.
suttog. Se suttog. Revelio. Lumos. Jó, meg lett, ez a lényeg. Gondoltam, hogyha nem találja meg, akkor ő megtalálja a fényt. Oksi. Átszellemítő órára kell mennünk. Teljesen átszellemülök mindjárt. Hopp. A lovakvízek is lennének ilyenek? Hát, ott is lehet találgatni. Biztos vannak olyanok, akik nyernek, csak ott 1-4-hez, nem az 1-3-hoz. Kisebb az esély. A botfesszor. Hát ez elég illedelmetlen. Szerencsétlen madárból egy könyvet csinált. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you. Tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Now, you all know what to do. Lókolbász szóla! Jaj, de jó. Egy molylep lett belőle. Beautifully done. Csókolom, tanárnő. You wanted to discuss my progress so far this term, Professor? I did. You seem to have had no trouble, and frankly, excelling. Thank you, Professor. As I suspected, now it seems you've been making... Of course, the guide isn't the... I've heard that you can brew an Hopefully, you won't need it anytime soon, but it is a valuable... Thank you, Professor. Were your meetings with Professor Black's house and exploration Reméltem, hogy legalább ebben nem caves csinálok down by the fai lake kérdést. connected in any way to Professzornő, ne Professor haragudjon. Fig? Professor Fig has encouraged me to explore when I can. I see. I admire. It'll be the end of the year in... I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exam. Until then, well done. You... Super. Bam, bam. Bam, chicka, wow, wow. Oké, elmegyünk a WC-re. Mert nem identifáloltak a tárgyainkat, meg megnézzük, hogy megnőtte már a káposztánk. Ó, Sebastian, jöhet. Sebastiantól megtanulnám szívesen az Avada-Kedavrát. Abrakadabra! Venes a legnagyobb? Akkor azt veszük fel. És hogyha megnyomom az i betűt, akkor bezárja, nem pedig visszalép az inventoryba, ami illene. Érte, az escape-et kell nyomogatni.
Ami meg érthetetlen számomra, de... még kicsi vagyunk. Megint megnyomtam az I betűt, lefosom, nekem így jó lesz ez az I betűvel. Aha, megnőtt a káposztánk. Szuper. Híni. Átrakhatjuk magunkat a harcos káposztára. Ó, hogy behajtunk egy ilyen wicken, chicken, stukken, bukken potion, csak elfelejtettem elhozni. Még jó, hogy nem égett oda. Szuper. Nézzük a következőt. Sokat segít, hogyha nem a A betűt nyomkodom az I helyett, vagy I helyett. Találkozunk Sebastiannal kirátónál. Ki vagy te? Oksa. Hát nem nagyon van oda nekem teleportom, szóval erre megyünk. Koktélt csináltál? Az jóféle, Csaba. Milyen koktélt csináltál? My plan with the helmet failed, but I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there, and bring someone who speaks gobbledygook. Gobbledygook? I remember our meet mentioning something about gobbledygook. Gobbledygook. Na nézzük. Csász, Hebi! I thought my owl might pique your interest. I came as soon as I could. I finally realized what it was that struck me about that triptych. This is the view painted on the canvas that was left on it. That's incredible. You know this area well. And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby, surrounded by Ranrock's loyalists. Do you think there's a connection to the... I've no idea. But perhaps there's... Elkerültünk elő. Csapásokat osztunk. We need to see what they're doing. I say we take them head on. Let's bury some enemies. Very well. And I still have that rune symbol we found on the triptych. If they're... After you. As a grave. Silent as a grave. There they are. Banán, bananász. Mi? Bananász, bazd meg. Bananász, banán, narancslé, grenadin, kókusz, rum és zúzott jég. Nem van könnyű rosszul. No one enters this mine. Kill anyone who tries. Ranrock's loyalists are out for blood. Meg nem kővédelmettek, hanem homokká őrlődtek. Why, as a grapple you are. Szeretem, hogy gyakorlatilag fogyatékos az AI ebben a játékban. Szerintem a Morrowindben nem voltak ilyen mutatások. Itt állnak egy ilyen kis helyen, érted? És akkor így... Na, mi lehet a gond? Egyenként eltűnnek a haverjaim. Á, biztos csak a szél. Erre van még egy.
Golden Snitch Shell. Noise. Szevasz Atis, mi a helyzet, uram? Jaj, elnézést. Meg van bűvölve az a csákány. Figyú, ez az új, ilyen területre sebző instant We make a good team. Elég jó. We do at that. Revelio. Gondolom most görcsösen meg fognak jelenni olyan ellenfelek, akik látnak minket. You know which one I'd choose? Nagyon sokan vannak. We'll reclaim what is. Wait a moment. Who's that? Revelio. Petrificus totalis. Up for a bit of dying, are we? Oh, see, they could fly that before. Incendio. Confringo. Accio. Levioso. Confringo. Confringo. Incendio. Fun is over. Fun is a relative term. It is. And that was relatively fun. Na. Revelio. Kind of gyorsan kipicsáztuk. Ősi mágia fókusz. Egészségedre? Minden jó, jöttem egy kicsit megkuksizni, mit nyomatsz? Harry Potterezünk egy kicsit. Van egy végigjátszás, szerintem így van, 9. résznél tartunk. És azt nyomogatjuk. I should tell you. Rumor is this mine was closed long ago. Kis családias végigjátszás, ezek mindig jók ilyenkor. Csendes, el van az ember. Hanem azt mondtam, hogy olyan, mint a magaddal játszanád, csak az egy kicsit más azért. Azt ritkán streamelnek, legalábbis YouTube-ban. We're in. I'll be quieter than a jobberknoll. How long for a bacon and mushroom stew? A double kill. Petrificus totalis. Nem csak az egyik. Egyik se dölt a fejében. It was closed after accidents were reported. Hát pókok lesznek, azt már látjuk. I don't see any goblins in these webs. Too disgusting for even a spider to prey on. Aha! There you are! If only Ranrock were here to see this! Expelliarmus! Repulsor! Incendio! Confringo! Confringo! Bifingo! Too many. They definitely think there's something here they want. Jó. Ötletem sincs, hogy ez miért van itt. Revelio. That ledge is awfully Ez high. mi ez? Any ideas? Confringo!
Taxidermia, falkárpit. Teljesen jó. Levioso. Wingardium Leviosa. Így. Így, sima liba, érted? Csak így oda lebegtetjük. It's no wonder spiders give people goosebumps. Az gatya. Could be the hairy legs, or the soulless eyes, or the venomous fangs, or any number of endearing qualities, really. Revelio. Csak én láttam budi pumpának, vagy tényleg az egy WC pumpa. Az a varázspálca. A varázsseprőm az pedig egy ilyen animés párna, ami lovagol. Szeretek ilyen fun modokat berakni. Azt mondja. Egyre úgy látom, hogy jók vagyunk. Helyes. Szomorú lettem volna, hogyha a szoknyámat le kell vegyem. Ez elég furán hangzott. Tam. Jó, itt megint csúszunk. Smashing. Should have thought to conjure stairs. Aha. Alapvarázslatok kezdőknek, gyermekeim. Ripero. Az a baj a játékkal egyedül, hogy egyébként a loot semmire se motiváló benne. De cserébe még szar is. Mint megint egy igénytelen sapka. Adhatná akkor pénzt inkább. Revelio. Hát az a goblin, az nem úgy néz ki, mint ha jól érezni magát. Tehát be kéne szaladnom? Most már kezdek. We've rid the world of another spider. I shall sleep better tonight. We're making quick work of them. Professor Hecat would be proud. She would at that. Jó, erre haláljárat jel. Extreme danger. Incendio. Kicsit visszább mennek az extreme dangeresek. De ezt azért kilútolnám. Ó, az jól néz ki, ez a Grafon szobor. Confringo. Incendio. Aha. És az egy Mighty Chest for Epic Loot. Aranyszínű lootot találtunk a ládában. És erre mi van? Hogy a jó Isten rángassa meg a copfodat. Ezt töröljük. Szemet hunyok a latrina pumpa miatt. Viszont nagyon szép a game. Nagyon-nagyon-nagyon rendben van a játék. Főleg így, hogy tényleg ez egy ilyen meglepetés játék volt, amikor bejelentették. Meg Harry Potter, szóval benne volt, hogy fanservice, aztán igénytelen, és a sztori is tök jó, a játék is tök jó, a harc is tök jó. Optimalizálhatnak még rajta, de egyébként nem nagyon találok olyan dolgot, amit nagyon tudnék mondani, hogy hát emiatt szar. I was only young, weren't
Not like I'd fall out now. Lucky if I fit in one now. How nice of you to stop. Ez nem jött össze. Get away! Incendio! Stupid one! Confringo! Stupid one! Incendio! We're not finished yet. Oh no! Megoldottam. Incendio. Confringo. Incendio. Accio. Confringo. Incendio. Confringo. Ennyi? Kifingó? Certainly cleared the room. I don't know Miért why lett vége Gryffindors tegnap get a credit live-nak? for Elment a bravery. red. We Slytherins are Ilyen teeming with egyszerű. it. And we're much more fun to fight with. Megszakadt a net. Ez batya lett. Erre mondják, hogy megesült az a legjobb családba is. Now, Wingardium Leviosa. we can have a look around. Confringo. Wingardium Leviosa. Confringo. Nem egyszerre értek össze? Van egy harmadik. We should clear out these spider Confringo. always seem to be in the way. Aha. Hát én ugyanúgy ezt a kettőt látom. De könnyen lehet azért, mert egy vakcsávó vagyok. Confringo. Wasn't expecting that. Ha? Egész kapusan tűnik ott. Aztán lehet, hogy nem az. Ó, már itt van a kapu. Majdnem. Kapunak kapu volt, csak nem ott, ahol vártam. Jól van, ott is jó legyél. Örülök, hogy benéztél. A világ, mintha vizes ködbe úszott volna vissza hozzám. Mennyi ideig voltam eszméletlen.
Csak a szemére emlékszem. Üres a bánattól, igen, ugyanakkor. Emlékszem, hogy eufóriát éreztem, ahogy néztem, ahogy fájdalom eltűnik. De aztán minden kezdett megváltozni. Amikor elestem, biztosan beütöttem a fejem. Nem érzek és nem látok nyomot, de a fájdalom lüktet. Csak remélni tudom, hogy ez nem a fekete alá. Elméletileg. Always seem to be in the way. What do you have there? A journal entry by Isadora. Sebastian, Hopefully I it will think I help found us unravel something. more of this A mystery. canvas piece. Brilliant. Revelio. Our efforts weren't in vain after all. Still, something about this place feels odd. Confringo. Incendio. Most mi a fasz van? Ja, beszélni kell vele. If the triptych led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morganach was here. She seems to have been everywhere. But if she was using the Undercroft and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she create this space? And why hide it behind cryptic rune symbols? And ancient magic that no one but you could see? Isadora and Percival Rackham, another of the keepers, could see traces of ancient magic too. Rackham? I haven't heard his name before. Here's some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used. This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there. This place is odd, to be sure. But I'm fascinated by it. Now. Ja. Érdekes. Nem tudom, hogy miért nem lehetett átmenni, és mondjuk ott beszélni a csávóval, hogy valami. Now for the moment of truth. It has to fit. Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. The good news is I do, in fact. And the bad news? We're in for more trouble. Mondjad, Szebi. I know that coast. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Morinweem has suffered for it. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now? We should wait. Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Who is that? A friendly goblin. He wants no part in Ranrock's fight. A friendly goblin? You know goblins cursed my sister to shut her up. Said she should be seen and not heard. I do, but not all goblins are... Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? You don't know what you're saying. Take a breath for a moment. Oh, I know precisely what I'm saying. Na, ennyit az Avada Kedavráról. Itt buktuk el. Unbelievable. Jaj, ne, bazd meg most. Ezen az egyen elbuktuk. Mindjárt megnézzük, hogy... Játékbetöltés, az hol van az utolsó? 9 óra 24. A felfedezés. Na hát ha ezt még megússzuk. Nem szabad vele semennyire összeveszni, mert akkor nem fog megtanítani semmire, hanem akkor szopó van. Hát itt már szopó van, mindjárt megnézzük, hogy 24 előtt hol a bánya árnyéke, ez teljesen jó lesz. 2 perccel ezelőtt még biztos nem beszéltünk vele. Hogy ezt nem beszopjuk. Igen, tök nem beszéltünk még erről szerintem. Hackem, Rackham, Second, Jacken. This place is odd, to be sure, but I'm fascinated by it. Now, for the trek back out of here and to Hogwarts. Erre figyeljétek, hogyha meg akarjátok szerezni az Avada Kedavra, nem tudom kimondani,
Szóval szabrakadabrát, akkor nem tudod vele összeveszni. It has to fit. Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. The good news is I do, in fact. And the bad news? We're in for more trouble. I know that. Should we head then? We should... Why? Who is that? Someone who knows Ranrock personally. A goblin? Tell me I'm wrong. You know goblins cursed my sister to shut her up. Said she should be seen and not heard. I do, but not all goblins are... Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Az volt, nem, Have hogy you forgotten the nem mine mondjuk just meg, hogy went kicsoda. No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone Én so ittam sokat, ignorant? vagy most már ez is az van. Perhaps your uncle was right about you. You don't know when to stop. Oh, I do know when to stop. Unbelievable. Hát ennek nincsen jó válasz ennek a csöves szarnak. Már elnézést. Hát most akkor már inkább a másikat választjuk, amit az elején választottunk, és úgy gondoltuk, hogy az rossz. Ezek szerint neki nincsen jó válasz. Jó, hát legrosszabb esetben én bemodolom azt a avadadat, hogyha nem engedi. Hát nehogy már ne tanuljuk meg, csak azért, mert hiszt is fasz. And now for the moments of truth. It has to fit. Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. The good news is I do, in fact. And the bad news? We're in for more trouble. Akkor az nem baj most, hogy elmondjuk neki, hogy bizony. We should wait. Why? Who is that? A friendly You know. I do. Not all goblins. No, Sebastian. Why would I listen to... You don't know what you're saying. Oh. Yeah. Unbelievable. It's unbelievable. El kell menni megint Hogsmeade-be eladni a fél izénket. Fél felszerelésünket. Tele vagyunk szeméttel. Get the jiggy with it. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Come in, we're open. Hello there. In the market Hello for there, potions, are we? General Kenobi. $3000 valamennyi kell nekünk, nem? Az új cucclinkhoz. Az még kicsit odébb van. I hope to see you again. Farewell for now. Na nézzük. Oké, mehetünk tovább. A vérvonal árnyékában. Mégse lesz annyira morcos a Szebi, hogy most már beszéltünk vele? Hogy ezt még előtte kellett volna csinálni, mint hogy most jól felhúzzuk, hogy hogy goblinokkal kokettálunk. Ez egy crash lesz. Ez egy crash is. Na hát, mint mondtam, nem tökéletes még a Hogwarts Legacy. Idővel gondolom az lesz. Folyamatosan javítgatják a játékot. Megpróbálunk visszaszökni.
Na? Na? And here we are. Shaderek előkészítése. Jó kis meditációs zenét alá kell rakni. Megnyugodjatok, még tölti a shadereket, de hamarosan megérkezünk a Hogwarts Legacy-be. Kunjátok le a szemeteket, és képzeljétek el magatokat seprűnyélen. Igen. Ahogy a borzolja a hajatokat a szél. Balról pipacsok illatát érzitek, jobbról pedig, mint hogyha lótrágya lenne. Jányszor értem át ezt a crash. Neked is crashelget a game? Oh, nice. Gondolom most újra el kell adnom mindent. We have everything a young student might need when it comes to potions. Have a good look around. Szia, Krisztián! I hope to see you again. Farewell for now. I hope not. Szóval így van, vérvonal árnyéka. Bár már nem olyan gyakran, mert találtam valami modot, ami segített. Van olyan mod, amitől nem crash-el a játék? Ez nem hangzik rosszul. Használhatták a fejlesztők is. Szia, Gábor! Revelio. Aloha, Mora. Hello, Amora. Szia, Tami. Így mi? Much better. Kis cica. Cica semmi van. Így mi? Kedves professzor, köszönöm az égi anomáliákkal kapcsolatos legelőtt ez tökéletes kijelződés az Atlasznak, amelyet kiadni szeretnék, majd jelentkezem, úgy döntök, amiben hozzá kapcsolódó. Jó, akkor ez gondolom a csillagás choice. Ó, hogy ez is még a... Látom már olyan ládát, ami le volt így lokkolva. Szerintem nem. És legalább egy jó szar szemüveg volt benne. Már majdnem izgatott voltam. Revelio. What does it matter whether we even do our Nem kell. We just want to be okay. Pi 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 pi.
Kezdem úgy érezni, hogy egyébként teljesen más helyre megyünk. Ajaj, moly lepke. Lumos. Rumos! Egy sarok két festménnyel. I'm not entirely in agreement with what you're saying, but I do. Ez itt hasonlít, de nincs kettő. Spare a moment? I could use your help. I know, but I don't care. Nagyon rossz most is a teljesítmény a játéknak. Nem vágom. Oszlopok vannak, meg egy faboltív. Hát ez... itt hasonlít. That youngun's now a teacher herself. It's a wonder she's not gobbled up by her own fate. Not sure he's in it. Épp hogy beugrottam fürdés után, megyek is aludni, jó mulatást mindenkinek. Szervusz, szervusz. Örülök, hogy benéztél. Off on another adventure, are we? Hát srácok, esküszöm, eltévedtem. Nem vágom, pedig ezek a pillangósok általában mindig ilyen pofon egyszerűek. És most először ötletem sincs, hogy merre van. Megvan. Na most jön a rosszabbik rész, most már nem emlékszem, hogy hol van az, ahova vinni kell. Aha. Látod? De azt hiszem itt lesz. Hát, vagy nem. Remélem sokáig jön velünk ez a moly lepke, mert hogy ötletem sincs hol van. De valami ilyesmin mentünk el. Hát, hogy egy szinte feljebb is van ilyesmi. Hát nem. Szia papi, várható minifestő stream? Én nem vagyok valami jó benne, hogy ezt streameljem, de idővel, ha eljutok arra a szintre, hogy ez egy minősíthető dolog, akkor lehet, hogy majd csinálok ilyet.
De hát ez mondjuk egy fél év. Ez egy év, vagy nem tudom. De még odébb van bőven. Na, király. Van nagy hó van. Azon gondolkozom csak, hogy csak az RTX lehet, ami ennyit zabál, nem? Hogy ilyen élvezhetetlen a játék. Általában az RTX szokott olyan lenni, hogy igen, sugárkövetés mondjuk ultrán van, lehet, hogy ez segít. Ha leveszem alacsonyra. Nem sok vizet zavart. Hát ez nagyon jó. Remélem, hogy elfelejtette azt is, hogy megcsináltuk a pillangót, amit most kergettem. Na, valami nagyon nincs rendben. Most a gameszkóval. Mentsd meg a sárkányt. A játékosok 42%-ának megvan. Hát ma jutottunk el oda, ahol vagyunk. Hát, wow. Az általában ez hamar leszokott csengeni már, mint hogy az olyan achievementek, amik egyébként ilyen alapvetőek, hogy jussa a játék feléig, azok ilyen játékosok 18%-ának megvan, meg ilyenek. Az, hogy egy ilyen achievement megvan a 42%-nak, az azt jelenti, hogy azért ezt a játékot szeretik rendesen. Ezt tolják. Ha megcsinálod, elmenti talán. Hát én is ebben reménykedek, hogy azért, mert megcsináltuk, hát ha elmenti. Ha nem, akkor szerintem mára ennyi. Hello, egér. Skip-pip-pip-pip-pip-pip-pip. Skup-pup-pup-pup-pup-skuburubububu. Mázlitok van. Elment. A faszomat mentett el. De legalább itt vagyunk. Ugyanoda kell menni? Érte mocskos molylepke. Oké. Csinálunk egy mentést. Hívni. Senki azt is elfelejtette, hogy a beállításokban beállította, hogy egyébként ne legyen Ultra Ray Tracing, és kinézem a játékból. Nem. Akkor kikapcsolom benne. Ja, amit tudtunk is, Ray Tracing, ezt kikapcsoltuk, hogy ne izzadjunk annyira. Egy picivel jobb egyébként. Biztos azért, hogy egy eléggé jó AMD-n és egy 38-an Ti-on ilyen ügyes legyesen megy a játék. Azzal ott mi a retek van? Levioso!
Első szintű zár. Már toljuk is. Halló, homórám. Csinálhatták volna úgy, hogy inkább törjél fel minél több zárát, és akkor fejlődsz benne. Mint az, hogy találj meg éjszaka majmokat. Hey, it's me, Gareth. Do you have a moment? Ó, Gareth, tök nem érek rá. Sebastian keresem, hogy embereket öljünk meg. Slytherin dolgok, tudod. Ó, itt a kajáda. Anything to do with the dark art should be avoided. It's too risky. Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. I won't give up. I won't give up. Nah. What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. The dark arts do pique my interest. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. I'd like to know more about it if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? Igen, Cruciatus. A Cruciatus belső kízelt, a kízafájdalmatok az állat. Crucio, correct? The Cruciatus curse. Also known as the torture curse. Inflicts excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. How horrible. Poor After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. I'll remind him of that when I follow up about the script. Watch for my owl. I'll have news soon. I'll make Ominous understand. He'll change his mind. Revelio. Confringo. Easy. Revelio. Filmben jobban nézett. Eskü, mint hogyha az előbb itt lettek volna a diákok, ezt tettek volna. Asszonyja, 9, meg 7, ez 16, meglepő módon, meg 8. Akkor az pók. Igen, a másik pedig 0 meg 11, akkor az meg a 3.
1, 2, 3, az kos. Mi van? Ez a 0. Meg 11, ez még mindig 0. 11 meg 3. 0, 1, 2, 3. Ó, bazzag az a hidra. Kicsit fáradt vagyok már. Valahol az ebédlőben is van egy demagóg. Igen? Revelio. Aloha Mora. Chohomoho Mahalla. Ó, hát itt van. What do we have here? A demiguise. Map várakozás. Fine now, demiguise. Salazar Slytherin's scriptorium, but my efforts were in vain. Meet me outside the Slytherin common room. We need to talk. Szuper. Meg is érte várakozni, mert most már akar valamit a izé. A gyíkus. Gondolom, hogy ezt kell majd felfedeznünk, és ebből lesz az csibilibamba. You're here. Brilliant. I received your owl. Don't think I've forgotten about your goblin friend. I haven't. I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about... Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the scriptorium's entrance. You? I suppose it's worth a try. I know where he is. I'll lead you to him. He's this way. Hát nagyon meglepne, hogyha az Ominus-szal majd én beszélnék, és akkor nekem elmondaná, hogy mi a helyzet. Keep an eye out. Never know who's watching. Although that hasn't stopped us before. Strictly speaking, it has. We were caught. Damned poltergeist. Such a nuisance. There he is. Good luck. Figyelj, egyszerű. Csinálunk itt egy mentést. Azt addig baszogatjuk, amíg elmondja. What are you doing here? Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? I owe you an apology, Ominous. I wasn't honest with you before about the Undercroft. Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about, what was it, a scriptorium? He told you about that? He did. We were talking about our house founder and he mentioned it. Wouldn't say much more, though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do.
didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. I'm sorry about your aunt. Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory, get you answers about Slytherin, and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here. Haha, I confess, meggyőztük. you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. I hope Easy peasy. we don't regret this. Sebastian! Over here! These braziers grant access to the scriptorium. Now your share? You didn't tell me when I practically begged. It wasn't you who told me what I needed to hear. Opening the entrance has something to do with threes. Well, 3 heads are better than 1. It's 2 heads are better than 1. And by that logic, 3 is better than 2. Simple mathematics on this. Something's happening. Nem fejezte be a mondatot, ezért nem nyitotta ki az ajtót ugyanarra, amit most megcsináltam. Lol. Bizonyítanom kell a véleményemet, nem kell a sötét művészeket használni ahhoz, a családom utasít. Ha értem a scriptoriumot, bizonyítékot fogok találni arra, hogy Salazar Slytherin több van, mint amennyire gondolnának. Írtam a bátyámnak, most már tudja, hogyan jutottam a folyosó bejáratára, és nem egyenes út vezet a scriptoriumhoz. Ez egy labirintus, sok megoldandó feladattal. Remélem, hogy a bátyám követni fog engem, és együtt tanulmányozhatjuk őseink A hagyatékát. journal entry, signed by Noctua Gaunt. Gaunt? Ominous. Your family was here. I know. She was my aunt. You knew? Didn't tell me. The rubble formed a relief of a person facing a snake. That must be the voice I hear. The voice is ancient. You hear a voice? It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak to snakes. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. I wish all Slytherins could talk to snakes. You might not want the ability to speak parcel tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. Believe me, I am having thoughts, but I'm still convinced we should go ahead. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. I can't believe I'm doing this. Nyomjad. It worked! Ominous, you possess a rare ability indeed. Between the 2 of you, I'm starting to feel left out. Between the 2 of us? Never mind. There's no clear way forward. Like a maze. Salazar Slytherin has likely wanted this to be difficult to solve. The door we came from closed, and there's more than 1 gate ahead. Revelio. Then look closely at each gate for clues. Accio! Wingardium Leviosa Confringo! Salazar Slytherin, ez a scriptoriumot a Roxford mélyén ásta el. Attól félek, el fogok tévedni, ez a sötét folyosó leszármazottja vagyok, és mégis úgy érzem, hogy nem szívesen láthat vendégek. Ezek a folyosón lévő parazsak meggyújtása segít, nem fogom elveszíteni a bátorságomat.
kihívásra utat török This magamnak. journal entry, it mentions getting lost and being unwelcome. Revelio. Lumos. The dial requires focus. Aunt Noctua said the same. It may take practice to solve it. That didn't sound good. Salazar Slytherin didn't make this easy. Aha, de azért könnyűre csinálta, csak Lumos. Ottó kevésbé Slytherin nem jegyzi meg. Hát van valamilyen macskaszerű, aki éppen szarik, meg egy Zoltán. Szaró macska és Zoltán. Nézzük. Itt a szaró macska kell, itt meg az Zoltán. Ennyi. Easy. Matching the symbols did open it. I was about to do that myself, but you got to it first. Nice work. We've got more to solve ahead. Search each corridor. It may not be obvious which leads where. Ha, ez valami madár, meg piramis. Rendkívüli. Ez az utazás fájdalmas, de kifizetődő. Hamarosan megtalálom a szkriptről, és elmondhatom a titok felfedezési... Mi? Felfedezett félházunk alapítők, Salazar szerintem többre gondolt, mint amire. Jó? Noctua references painful and arduous challenges, but also rewards. Painful. That's the part I'm wary of. Another gate. Seems Slytherin like to play games. Must run in the family. Look in a mirror, Sebastian. Összejött? That sounded promising. Lumos. Another dial solved. Impressive. Nice work. Impressive, nice work. Oh, it's in my hair. Elbuktam a tárcsát, és úgy csapódott az arcomban, mint egy igazi kígyó lenne, de a családom érdekében meg kell találnom a továbblépés útját. Nem szabad megkövetelnünk a gyerekektől, hogy a régi hagyományokhoz igazodjanak. Ennek a szkriptóriumnak bizonyítani kell, az örökségünk több van, mint amennyi látszik. Ominous. Your aunt wanted to change your family's traditions. She did. And she was my favorite person in the world. Lumos. Mi az utolsó kapu? Halacska piramissal. Another welcoming sort, was he? Easy. Excellent work. We're another step closer to the scriptorium. Lumos. Rumos. I spotted something ahead. Looks troubling. Aha. Interessant. The gate! I think we're locked in. Again. Crucio. Then Salazar Slytherin is not yet finished with us. Elvesztettem a reményt, be vagyok zárva, sikolyt hallottam és láttam a megkínzott arcokat, csak egy megbocsájtatatlan átokkal lehet előre jutni. Még hogyha akarnám is, nincs senki, akire rávehetném. Salazar Slytherin valóban rossz indulatú kihívás jelentett. A bátyámmal folytatott legutóbbi levelezésemben meghívtam ide, most ha egyedül keres engem, a halálba vezettem. Különbségeink ellenére nem kívánok neki rosszat, bárcsak jobb feltételekkel váltunk volna el egymástól. Ominous. A skeleton. And Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable curse. This is where she died. This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you. Ominous, I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do. It's going to be difficult. You said you know what? Tortured faces on the door and crucios etched into the stone. My guess is if we cast the that's why Noctua died.
She had no one to cast the curse on. Ominous has the most experience. You seem to be in Ominous's favor. He does seem a bit cross with you. Good. Wish we had some liquid luck. All of this could have been avoided. Figyeltes, megoldjunk. Salazar Slytherin. I overheard you and Sebastian, and I won't do it. Sebastian told me a little of what... Should have known he would have told. I'm as guilty as the worst. Unforgivable curses won't work unless you really mean them. I had to want to cause pain, and that spell's the reason I have. If you cast Crucio, you will regret it forever. What do we do now? Ominous is... Ridiculous. As if dying... It's up to us. Ez az megtanítja nekem. You didn't say you knew. Because I'm not sure I do. Ominous... I think I can cut... Na nézzük. Rendben. Nem akarom megtanulni, hogy ne tudnám. Meg akarom tanulni, de neked kell rám szórnod. Szórd I rám. want to learn the curse, but I won't cast it on you. You need to cast it on me. I shan't forget this. Crucio. Ready? I'm ready. Szorítsd össze a fogalat. Jó vagy, hát szerinted úgy nézek ki? Nem igazán. Are you all right? That pain, it was excruciating. But I'll survive. Let's keep moving. We made it. Salazar Slytherin Scriptoriumja. Salazar Slytherin Scriptorium. Út. I can't believe we're here. Sebastian. Slytherin varázskönyv. There's a book just here. Ön? You found something. You two go ahead. Revelio. I'll wander around a bit. May I have a look? Ihatunk még egy üveg sört, ha már itt vagyunk. Nagyon megcsípett. Attól tartok, sose fogunk megegyezni. Egyiket sem tudom rávenni, hogy hallgasson a józan érzés. Remélem, mert a Godric gondolatai ebbecsengenek az enyémben, hogy megérti. Meg kell kivételes kaliberi diáknak lenni, de ő is áldozatot esett annak a nevetséges elképzelésnek, hogy mugli születésűek valahogyan ugyanolyan tehetségesek, mint a tisztavérűek. Dühös volt, amikor kifejeztem nem tetszésemet ezzel. Belefáradtam a viszálykodásba, és nem tudok tovább tanulja lenni a boszorkánynak és varázslónak álcázott ügyetlen gyerekekkel teli folyosóknak. Nehéz szívvel tudom most már, hogy mennem kell. Mi álomba helyezem a lényt a kamrájába, amíg fel nem ébreszti valaki, aki osztja a nézetemet. Egy leszármazottat, aki hajlandó visszafordítani a károkat, amelyeket a többiek oly gondtalanul okoztak. Valaki, aki megszabadítja az iskolát azoktól, a Roxforthoz méltatlanoktól, akik csak arra szolgálnak, hogy bemocskolják az örökségemet. Ezt gondolom, hogy a moslék nagy kígyó a WC-ben, nem? What do you think? Looks like a spellbook of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt. Végigjátások itt sose izgalmasak annyira, hogy sokan legyünk. What I do with Nem every egy book. GTA RP. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. It's breathtaking. Na nézzük. Revelio. Most már lassan vége lehetne ennek a küldetésnek. I don't want to leave, but I owe you. Both of you. Without both of you, we'd never have made it this far. We were lucky. We could have died. We must swear never to do this again. Jaj, de kityó, ugye? Slytherin börtön, gyerünk! Ó, egyesével lehet csak bejutni a börtönbe?
Ominous. About your aunt. Please, Sebastian. Hát ez nem volt börtön. I meant what I said before. We swear Mi van? right now. Most simán a suliban vagyunk, nem? Never to engage in anything to do with dark magic again. Ja, meg kell hallgatnom még az Ominous-t. I'm truly sorry about your aunt, Ominous. De most már tudjuk az új varázslatot egyébként, a Cruciót. Azt mondja... És rakjuk ide a zsákolás helyére. Know what happened to her. Thank you. Ja, kész a küldetés, és megszereztük az első sötét átkunkat. Szerintem talán meg is leszünk 23-ak? Nem leszünk 23. szintűek. Se baj. Skacok, már ennyi lett volna a stream. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Ne feledjétek, a közösség oldalon tudtok szavazni arra, hogy hogyan legyen a menetrend, és találkozom legközelebb holnap. Sziasztok!